Szeretettel köszöntelek benneteket édesapám Manninger Miklós koreográfus emléktáblájának avatásán. Köszöntöm a megjelentek között Kreis László urat, a Landesrat elnökét, Birinyi József urat, a Hungarikum Szövetség elnökét, Katonáné Mayer Katalin asszonyt, a 13. kerületi Német Nemzetiségi Önkormányzat elnökét, Halász Tamás urat, a Táncarchívum vezetőjét, Varga Márta asszonyt, a Pannonia Általános Iskola igazgatóját, valamint a tánccsoportok vezetőit, táncosait, a megjelent barátokat, Miklós volt kollégáit, és nem utolsó sorban a családtagokat. Felkérem Kreis László urat, a Magyarországi Német Nemzetiségi Ének, Zene és Tánckarok Országos Tanácsának elnökét, hogy tartsa meg beszédét. Szeretettel köszöntök én is mindenkit a Magyarországi Német Ének, Zene és Tánckarok Országos Tanácsa elnökeként. A jó hosszú nevünk mindjárt ebből a 3 perces beszédből 30 másodpercet lefaragott, de azért egy kicsit önző szeretnék lenni. Nagyon szépen köszönöm, és nagyon nagy megtiszteltetés, hogy a Landesrat itt lehet ma az ünnepélyes táblaavatáson, hisz Manninger Miklós munkája, amit ő a jövő tánc nemzedékéért tett, azzal, hogy 1997-ben elindulhatott a Gyermek Táncfesztivál Solymáron, az a Landesratnak ma nem jelent mást, mint egy világítótornyot, és mi ennek a világítótoronynak a fényét tűztük az zászlónkra, hisz ez a mi legfőbb missziónk, hogy a több mint 300 éves ének, zenei és tánc kultúránkat ne csak megtartsuk, hanem az mindennapi életünk részévé válhasson. Ehhez nyújt a mai napon is egy óriási lökést, egy óriási támogatást, hogy ma itt lehetünk a táblaavatáson, és Manninger Miklós neve, arca, barátsága, a humora, és az a szakmai munkája, amit talán 3 szóban lehetne összefoglalni, a precizitás, a tökéletesség és az alázatos szolgálat. Mi ezt láttuk, ezt örököltük Miklóstól, és ezekkel a gondolatokkal kívánok mindannyiunknak egy nagyon-nagyon szép ünnepet, és még egyszer köszönöm szépen a lehetőséget, és köszönöm önöknek, hogy meghallgattak. Köszönöm. Köszönöm szépen, László, ezeket a kedves szavakat. Fogadjátok szeretettel Szijjártó Lucát, a Pannonia Általános Iskola tanulóját, aki fuvolán előadja Bach Siciliano című művét. Most pedig hallgassuk meg Miklós egyik kedvenc versét, a Reményik Sándor által írt Örök tűz című művet, melyet előadnak
Lindmeier Kristóf és Boros Balázs, a Pannonia Általános Iskola tanulói. Reményik Sándor, örök tűz. Egy lángot adok, ápold, add tovább. Csillaggal álmodik az éjszaka, és lidércfénnyel álmodik a láb, és örök tűzzel álmodik a szívem. Egy lángot adok, ápold, add tovább, és gondozt hívem. Egy lángot adok, én is kaptam azt, messziről, mint egy mennyei vigaszt. Egy lángot, mely forraszt és összefűz. Én jártam Veszta ledölt templomában, az örök égő lángot ott találtam, s lelkem lett a fehér Veszta szűz. Földindulás volt. Megindult a hely, és eltemette a kis templom. De a lángot nem bírta eltemetni, én égvel leltem ott. És hozzáimádkoztam, s benne hittem, s mint a lovag a szent sírról, a gyertyát én égve hazavittem. Azóta szívem mélyén ég, ragyog a vihar fújta, szél lengette láng, és el nem oltják semmi viharok. Egy lángot adok, ápold, add tovább. Csillaggal álmodik az éjszaka, és lidécfénnyel álmodik a láb, és örök tűzzel álmodik a szívem. Egy lángot adok, ápold, add tovább, és gondozt hívem. Azt hiszem, ez a vers is bizonyítja, hogy nem véletlenül ihlette meg Miklóst, hogy gyönyörű szép koreográfiát készítsen. Felkérem Fábiánné Borcsányi Gabriella asszonyt, a Soroksári Német Nemzetiségi Táncegyesület alapító tagját, hogy mondja el megemlékező sorait. Köszönöm a felkérést. Én pár szót szeretnék mondani Miklós, a német táncok és Sorokság kapcsolatáról. Az élet olyan, mint a harmad, hamar elillan. 1967 őszén alakult a Soroksári Tánccsoport, akkor még egy társas tánccsoportként működött. 1968. februárjában aztán minden megváltozott. Megjelent Vásárhelyi Laci bácsi a próbán, és egy nagyon szerény, és nálunk 3-4 évvel idősebb fiatalembert hozott magával, akit Manninger Miklósként mutatott be. Ebben az időszakban kapták meg a nemzetiségek azt a lehetőséget, hogy kultúrájukat és hagyományaikat szabadon ápolhassák. Miklós ennek lett az egyik úttörője. Igazán nem értettük, hogy mi is a feladatunk, amíg egész addig, míg októberben el nem vitt minket a 10 év óta működő Pilisvörösvári Együttes jubileumi műsorára. Végleg megfertőztöttünk a tánccal. Miklós egy halkszavú, barátságos, szerény ember volt, erős csapatot, baráti társaságot és egy családot alkotott belőlünk. A táncaihoz anyagot kellett gyűjteni, hiszen még nem volt hagyománya a német táncoknak, így hétvégén, aki ráért, boldogan kísérte gyűjtő útjaira, ahol helyben idősebb emberektől tanultunk tánclépéseket, hallgattuk elbeszélésüket, különböző szokásaikat, és persze hagyományos, eredeti viseleteket sem hagytuk a szekrénybe, de a munka mellett ezek nagyon jó bulik voltak. Miklós mindenkivel megtalálta a hangot. Miklós zseniális koreográfusként csodálatos számokat alkotott a gyűjtött anyagokból és saját ötleteiből, melyekkel sok-sok díjat nyertünk. Az első igazi nagy siker a 2 évente megrendezendő Soproni Fesztiválon, ez országos verseny volt, ahol első díjat nyertünk a soroksári táncok koreográfiával, és le tudtuk győzni a Pilisvörösvári Együttest. Itt vált Miklós országos hírűvé. Rengeteg hazai, külföldi útról, tévéfelvételről, különböző díjakról, kitüntetésekről beszélgethetnék, de az igazi összetartó elő Miklós emberi és művészi nagysága volt. Nagyon hiányzik, mindig emlékezünk, minden próbán velünk van. Utoljára 2014. június 7-én szombaton találkoztunk vele Soroksáron, egy évvégi gulyáspartin, ahol senki sem gondolta, hogy ez az utolsó találkozás. Miklós nem éltél hiába, táncaidban örökké velünk vagy, újra éljük vele töltött időket és emlékeket. Nézd le néha ránk, nem feledünk, itt maradsz továbbra is velünk. Köszönöm. Köszönöm szépen, Gabi, és neked a megható sorokat. Végül, de nem utolsó sorban felkérem Horányiné Vatamány Katalina asszonyt, a Solymári Tánccsoportok képviselőjét, a Manninger Miklós Táncművészeti Alapítvány kuratóriumának tagját beszédének megtartására.
Kedves Manninger család, kedves táncosok, tisztelt avatóközönség! Nekem jutott az a megtisztelő feladat, hogy a solymári csoportok, táncosok, iskolások nevében megemlékezzek Manninger Miklós koreográfusról. Miklós 36 éven át tanította a solymári iskolás gyerekeket, a fiatalokat, a felnőtteket, a német nemzetiségi tánc lépéseire, koreográfiáira, és nem utolsó sorban a tánc szeretetére, a hagyományok őrzésére. Innen indult az Országos Gyermektáncfesztivál gondolata, majd a megrendezése is a solymári gyerekek színvonalos részvételével. 1998-ban alakult meg a Herzfrozen felnőtt tánccsoport, melynek alakulásától haláláig Miklós volt a koreográfusa. Munkásságát és tudását számos állami és társadalmi díjjal ismerték el, de kérem engedjék meg, hogy ezek felsorolása helyett, mint a Herzfrozen tánccsoport egyik tagja, arról az emberről, a csupa nagybetűs emberről mondjak néhány szót, aki a csoportunknak nem csak a koreográfusa volt, de annál sokkal több. Tőle tanultuk a német nemzetiségi táncokon túl a hagyományok tiszteletét, más csoportok iránti toleranciát, a hibák, tévedések elfogadását is. Számos olyan koreográfiát alkotott, amely utat mutatott számunkra a korosztályok összefogására és fontosságára. A türelme végtelen és kifogyhatatlan volt, nem ismert lehetetlen. Többször hallotta tőlünk, hogy ez nem megy, nem tudjuk megtanulni, de ő mindig legyőzte kis hitűségünket, soha nem adta fel, és kitartása meghozta a gyümölcsét, az újabb és újabb előadásokat. Mindez teljes természetessel fakadt az alkotás utáni lényéből, a tánc iránti elkötelezettségéből. A táncolóknak nem csak a lábára figyelt, hanem gondot fordított a lelkükre is. Apró rezdülésekből is képes volt érzékelni egy-egy szituációt, és ha kellett buzdított, ha kellett csitított, vagy éppen együttérzéséről biztosított bennünket. Minden eszköztárral rendelkezett. Ha úgy látta jónak, egy sajátos Miklós viccet mondott, vagy egy példát említett, vagy csak néma tekintettel vigasztalt. Az évek során szoros kötelék alakult ki köztünk. Együtt kirándultunk, nyaraltunk, fesztiválokon, tánctáborokban vettünk részt. Miklóssal együtt nevettünk és együtt sírtunk. Ünnepeltük a kerek születésnapokat, és búcsúztunk a távozóktól. Sajátos humora mindannyiunkban a mai napig élénken él. Hadd említsek meg egy példát ezekből. Olyan sokat utaztunk együtt Európádékra, külföldi nyaralásokra, hogy többször kénytelenek voltunk a buszon ülve aludni. Az egyik ilyen fárasztó, kimerítő buszutat követően halálkomolyan azt mesélte, hogy a sok széken alvás miatt otthon csak fotelban tudott napokig elaludni, bár a buszrázkódása még így is hiányzott, és csak fokozatosan tudta magát az ágyban alváshoz szoktatni. Kedves Miklós, már 10 éve elmentél, de táncaidon és életre szóló példamutatásodon keresztül most is velünk vagy. Sokszor emlegetjük, hogy úgy engedtél színpadra, mosolyogj, táncolj, a többi nem számít. Reméljük, hogy most odafent te is mosolyogsz, mert látod, hogy a szívünkbe táplált lángot próbáljuk ápolni, továbbadni és hozzád méltón gondozni. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, és egyben felkérem dr. Gáboriné Manninger Zsuzsannát, az alapítvány kuratóriumának elnökét, hogy mondja el záróbeszédést és leplezze le a táblát. Nehéz utolsónak lenni. Nagyon örülök, hogy ma itt lehetek veletek, és egyben büszkeséggel és hálával tölt el ez az érzés. Az, hogy ma itt állunk, ékes bizonyítéka annak, amit Miklós a személyiségével, a tehetségével, a kifogyhatatlan energiájával megteremtett, egy összetartó közösséget. Szinte atya volt mindannyiotoknak, egy igazi családfő, aki szeretettel irányította és egységbe forrasztotta a második családjának számító néptáncos csoportjait, azok tagjait is. Miklós, Miki, Kismanó, vagy ahogy a legkisebb tanítványai hívták, Miklós bácsi, sokunk életében jelentette a rendíthetetlen kősziklát. Bármikor támaszkodhattunk rá a táncpróbákon kívül is.
Számára nem volt különbség ember és ember között. Kimagasló tehetségű vagy kevésbé táncos lábú tanítvány között mindenkit egyenrangúnak tekintett, mindenkit színpadra állított. Emlékezzünk egy pillanatra arra, ahogy a táncpróbákon körben állva fogjuk egymás kezét. Azt az egységet szimbolizálva, melyet mindig is képviselt. Fogjuk meg egymás kezét. Ez a róla elnevezett alapítvány vezérelve is. Derűs, mindig vidám természete mindent élvezetessé tett. A komoly szakmai munkát, a táncpróbákon kívüli baráti találkozókat, a hazai vagy külföldi táncegyüttesi turnékat is. Úgy éreztük, az idő szinte röpült vele. Talán mindannyian azt hittük, hogy ez örökre így marad, hogy rajta és rajtunk nem fog majd az idő vasfoga. Az idő természetéből eredően édesanyám és az együtteseinek alapító tagjai vagy kollégái több időt tölthettek vele. A fiatalabbaknak, a gyermekeinek és unokáinak kevesebb jutott belőle. De mindannyiunkban egyformán mély nyomot hagyott. 10 évvel ezelőtt döbbenten álltunk halálhírének hallatán. Talán az idő kereke akkor megállt egy pillanatra, és sok-sok lélek elcsendesedett. A hiánya, a fájdalom talán az idő előre haladtával csökkent. A szeretetünk, a tiszteletünk, a hálánk iránta örök marad. Sokat adott nekünk emberségéből, kedvességéből, szeretetéből. Sokat köszönhet neki az amatőr néptánc mozgalom. Sokat köszönhet neki a magyarországi német nemzetiségi közösség, melynek hagyományait e házban megalkotott csodálatos, különleges és örökérvényű koreográfiái őriznek. Most rajtunk a sor, hogy megköszönjük, hogy volt nekünk. Én pedig nektek köszönöm, hogy támogatásotokkal ma itt állhatunk. Legyen hálánk bizonyítéka ez az emléktábla, mely kőbe vésve őrzi örökre nevét. Családnak, barátnak, kollégáknak, táncosoknak, ismerősnek és ismeretlennek egyaránt. Márai Sándor szavaival zárnám soraim. A végén nem számít semmit a világ, csak az számít, ami a szívünkben marad. Fogadjátok szeretettel Miklós unokáinak, Gábori Kirának és Gábori Miksának, valamint Acél Boglárkának és Deák Rozitának az előadását, akik mindannyian a Magyar Állami Operaház gyermekkarának tagjai. Felkérem a tánccsoportok képviselőit és a megjelenteket, hogy a dal alatt helyezzék el koszorúikat, virágjaikat az emléktábla alatt. Köszönöm szépen! Csitari hegyek alatt régen leesett a hó. Azt hallottam, kis angyalom, véled esett el a ló. Kitörted a kezedet, mivel ölelsz engemet. Így hát, kedves kis angyalom, nem lehetek a tied. A mód látok az ég alatt, egy madarat repülni, de szeretnék a rózsámnak egy levelet küldeni. Repülj, madár, ha lehet, vidd el ezt a levelet. Mondd meg az ég alambomnak, ne sírasson engemet. Repülj, madár, ha lehet, vidd el ezt a levelet. Mondd meg az én galambomnak, ne sírasson engemet. Arra alá van egy erdő, jaj, de nagyon messze van. Kerek erdő közepében két rozmarin bokor van. Egyik hajlik vállamra, másik
kedves kis angyalom, tiéd leszek valaha. Egyik hajlik vállamra, másik a babáméra. Így hát, kedves kis angyalom, tiéd leszek valaha. Köszönöm szépen, hogy együtt emlékeztetek meg velünk Miklósról, és azt is, hogy a támogatásotokkal közösen avathattuk fel édesapám emléktábláját. Szeretettel várunk titeket egy kis fényképkiállítással egybekötött állófogadásra, beszélgetésre, a pár perc sétára található Pannonia általános iskolában. Pici szót kérek! Köszönöm szépen nektek nagyon, elsősorban a támogatásotokat, hogy ez az emléktábla létrejött és el tudtuk helyezni, nagyon örülök neki. Ugye Miklós 10 évvel ezelőtt halt meg, úgyhogy mindenképpen amúgy is egy megemlékezést szántunk neki, de szerintem ez talán egy nagyon szépre sikerült kis esemény volt, úgyhogy ez nélkületek nem sikerült volna. Szerettünk volna egy picit titeket meglepni néhány fotóval, egyelőre ennyit tudtunk itt kis kiállításként elhozni nektek, és köszönöm szépen, hogy itt vagytok velünk, és szerintem kocincsunk. Mi holnap reggel kivisszük a temetőbe az összes koszorút, szóval nem azért vettük le, mert hazavisszük, szóval megy ki a papa sírjára a temetőbe, mert bevallom, nem mertem ott hagyni, szóval nem szeretném, hogy más vigye magával haza, de ott hagytunk mi egy kis különt, azt így feldrótoztuk, úgyhogy menj ki a temetőbe az összes virág. Köszönjük szépen!